Reményik Sándor, mint halálig. Ötös és hatott feles, pár pseudolyambus, Most mélységekből szakadt föl a szó, s nem csinált virág, nem papírhajó, de óceán setétjén égő gája, mit röpít a szív tajtékos dagája, a mély bele, s a mélyből újra fel, Ma szólni nem lehet, s ma szólni kell. Szeretlek népem, mint halálig. Egy érzés szunnyad bennem hangtalan, Némán, keményen, mint kőben arany. Most csákány töri, bontja, fejti föl az érzést, Amely üdvözít és öl, s mártíromságot szenvedtet velem. Mi ez? Szokás, nyelv, vagy történelem? Ez szó, szeretlek, mint halálig. Száz hajszáleren szívódik belém, És százösvényen felé kúszom én, És száz formában kísért engemet, Mint langy szellő, mint számom lehelet. Alakoskodik, rejtőzik tagad, Míg egyszer egy órában kifakad. Szeretlek népem, mint halálig. Tudtam én ezt, nem tudtam ezt soha. Nem így, míg jött a sors, a mostoha, és megmutatta, hogy te én vagyok. S ha te sorvadsz el, én is elhalok. Mint a levél, ha elszárad a fa, mint a gyermek, kit elhágy az anya. Szeretlek népem, mint halálig. Ha te nem vagy, nincs álom, illat, szín az élet babiloni vizein. Nincs fákja, mit a szív magasra tartson, és ülünk egyformán a szürke parton. Alélt lelkek egy alélt föltekén. És ha te nem vagy, nincs e költemény. Szeretlek népem, mint halálig. Mi vagy te nékem? Szomjamra ital sebemre ír és bánatomra dal, Tűzhely, amelyhez térni sose késem, Márvány, amelybe álmaimat vésem, Át egen, földön, folyón, tengeren, Rögön, hanton, koporsó fedelen, Szeretlek, mind halálig, nemzetem.